A DAC fontos győzelmet aratott a több mint 8800 néző előtt megrendezett mérkőzésen. A hazai vezetőedző köszönetet mondott játékosainak a jó teljesítményért, a szurkolóknak pedig a kitartó buzdításért, ami szintén kellett a sikerhez. We have a very good opponent, but I think the first 60-65 minutes the team was in very good level. Also, I think this is the level what we have until the end. We need to do this type of the performance, and this is what is the football. I mean, this is the most important. We need continue, and we need continue run behind them, because we run behind them 8 months, and we need fight until the end, because with maybe we can to arrive to our big goal. A hazai győzelemben Matěj Trusa kulcsszerepet játszott. A 23 éves csatár mesterhármassal járult hozzá a pozsonyi égszínkékek elleni győzelemhez. Sme do nich nabehli tak, ako sme si povedali, a nedali sme im dýchať ten prvý polčas. Ďalej sme pokračovali, trošku, že sme si to skomplikovali, je škoda, ale aspoň bolo zrušov pre divákov. A myslím si, že zásluha patrí nám každopádne za predvedený výkon a jak sme k tomu pristúpili. A to, že sme Slovan porazili druhýkrát v tejto sezóne, si veľmi vážime a som hrdý na celé mužstvo. A Daca derbi megnyerése után továbbra is a 4. helyen áll. Egyaránt 2 ponttal lemaradva a második helyezett Zsolnai és a harmadik helyezett Nagyszombati csapattól. A dobogóért tehát nagy a harc. A sárga-kékekre még 1 otthoni és 2 idegenbeli mérkőzés vár.